Ma egy rostdús, vitamindús, ásványi anyagokban gazdag kis cipót sütök, amelybe egy kis zappehely és cukkini kerül. Két közepes cukkinit reszelek le a fél kiló kenyérliszthez, csak előtte meg kell hámozni és úgy lereszelni. Szép vékonyan meghámozzuk. Ha egy pici héj marad rajta, az se baj. És finom reszelőn lereszelem. Ha lereszeltem, akkor besózom, és egy picit hagyom állni a sóban, hogy ki tudjam csavarni a levét. Azt a lét, amit kicsavarok ilyenkor a zöldségekből, azt nyugodtan eltehetjük, és egy zöldséglevesbe beleönthetjük, hogy ne vesszen kárba ez az értékes zöldséglé. De a kenyérben nem jó, mert azt eláztatná. Persze az a cél, hogy egy hosszan tartó, friss, szaftos kenyeret kapjunk, tehát nem csak az egészségesség miatt jó bele a cukkini, hanem azért is, mert sokkal tovább puha marad. Ugye a mai ember táplálkozásában az egyik legnagyobb gond, hogy kevés rostot eszünk, és ilyen apró trükkökkel tudjuk a rostfogyasztásunkat növelni. Most lesózom, és várok pár percet, hogy kiengedje a levét. Fél kiló kenyérliszt, abba elkeverek egy teáskanálnyi szódabikarbonát. Arra kell figyelnünk, mikor ezt a kenyeret állítjuk össze, hogy nem szabad túlzásba vinni a gyúrást, csak össze kell állítani. Ha túlzottan átgyúrjuk, akkor nagyon tömény lesz a kenyér, tehát csak átforgatjuk. Hozzákeverem a 5 dekagramm zappelyhet is, kifacsarom a lereszelt cukkinit, és jön még bele olyan 2,5 deciliter tejföl, majd meglátjuk, hogy mennyit fogad be, szárított oregano és 7-8 dekagramm reszelt sajt. És mindemellé még egy egész tojást is rakunk bele. Az összes tejfölt egyszerre nem teszem bele, majd meglátjuk, hogy még kell-e. Természetesen só, mert bár a cukkinit lesóztam, de ki is facsartam, tehát a só nagy része a folyadékban marad, akkor oregano. Próbáljunk egyszerre mindent beletenni, hogy minél kevésbé kelljen gyúrnunk. És akkor még egy kis só, és összeállítom. Már most érzem, hogy jöhet bele a maradék tejföl. Ez egy ragadós tészta, de most egy kis cipóformát formázok belőle, és 180-200 fokos sütőbe rakom, előmelegített sütőbe, ahol szép pirosra kell sütni. Egy picit érdemes aláolajozni. Egyrészt nagyon jó ízt ad, másrészt biztosan nem ragad oda. És a kezünk is olajos lesz, így a kezünkhöz sem ragad. Én a tetejét is beolajozom, csak egy picit a kezemre teszek az olajból, és még így olajos is lesz, és könnyebben is formázzuk. És mehet is a sütőbe egy jó fél óra.
Borbás Marcsi minden könyve a www.1.shop.hu oldalról rendelhető.